Lássuk, mi újság a nyúliskolában. Romhányi József nyúliskola. Erdő szélén nagy a móka mulatság, iskolába gyűlnek, mint a nyulacskák. A tanító ott középen, az a nyúl, kinek füle leghosszabbnak bizonyul. Kezdi is az oktatást egy fejkáposztával, hallgatják is tátott szájjal. Az egymás tapasztó táposztó levelek képezte káposzta letépet levelein. Belül tapasztalt betétet, mely a kopasztott káposzta törzsre úgy hívják, hogy torzsa. Ha most a torzsára sódiába visszatapasztjuk a letépet táposztó káposzta leveleket a tapasztalt rendben, akkor szakasztott, helyesen szerkesztett káposztát képeztünk. Ez a lecke. Megértettük? Bólogattak a nebulók, hisz mindegyik unta már. Akkor rögtön feleltek? Lapult a sok tapsipül, füllentettek, de hogy értik, és ez most mindjárt kisül. Nos, felej! Te, Nyuszi, Nyuszi! Állj két lábra és vázoltál, mi történik, ha ízekre pontasz egy fejkáposzta? Jól lakom! Feleltek a kis káposzta kopasztó. Ebugatta, de a tanár megbuktatta. Következzene az aranyag, ahol némi meglepetés is ért bennünket. Elsőként szólítom Torma Zoé. Petőfi Sándor arany Lacinak. Laci, te hallod-e? Gyer ide! Gyer, ha mondtam. Ülj meg itten az ölemben. De nem occany, mert különben megtalállak csípni. Így mi? Ügye fáj? Hát ne kiabálj. Szájadat beted, nyisd ki füledet. Nyisd ki ezt a kis kaput, majd meglátod, hogy mi fut rajta át a fejedbe. Egy kis tarkalepke. Tarkalepke kis mese, szállj be a szívfejbe. Volt egy ember, nagy bajuszos. Mit csinált? Elment a kúthoz, de nem volt víz a vederbe, kapta magát, telemerte. És vajon minek merítette meg azt a vedret? Tán a kertet kéne meglocsolnia? Vagy ihatnék? Nem bíza. Telt vederrel a kezében a mezőre ballag szépen. Ott megállt és körülnézett. Ennye! Vajon mit szemlélhet? Tán a fényes déli bábot? Hisz olyat már sokat látott. Vagy a szomszéd falu tornyát? Hisz azon meg nem sokat lát. Vagy tán azt az embert? Ki amott a kendert? Áztatóba hordja? Arra sincsen gondja. Mire van hát ebugattát? Már csak megmondom, mi véget. Nézi át a mezőséget.
a vizet méltózta ki, ürgét akar önteni. Ni-ni-ni, ott az ürge, hű mi fülge, mint szarad, pillanat, s oda benn van benn a lyukban. A mi emberünk serest, oda nyargal egyenest a lyuk mellé, s beleönti a veder vizet. Torkig tele lett a szegény kis ürge, egy darabig tűrte, hanem aztán csak kimászott, míg az inge is átázott. A lyuk száján nyakon csípték, hazavitték, s mostan itt van karjaimban, mert e fürge, bajkos ürge, te vagy, Laci, te bizony. Szekér zsengé! Romhányi József interjú a farkassal, aki állítólag megette piroskát. Az új bárány riportere felkereste Ordast. Interjút kér. Én leközlöm, olvast. Igaz volna a mavát, hogy ön orvul elfogyasztott egy egész nyers nagymamát? Egy nagymamát? Egy grammot se. Ez az egész csak Grimm mese. Hogy piroskát ön falta fel? Talán az is hamis vár? Nem hagyott meg belőle mást, csak egy fél pár harisnyát. Én őt ruhástul, mit ki nem eszeltek, én még az almát is hámozva eszem meg. Furcsa, hogy a kunyhóban, hol megevődtek mindketten, mégis piros farkasnyálnyom díszeleg a parketten. Az úgy történt, hogy ők aznap meghívtak a viskóba. Nagyon finom uzsonna volt, szamóca és piskóta. S mivel, hogy én evés közben állandóan vicsorgok, a vérveres szamócalé a pofámból kicsorgott. Én úgy tudtam ennél szabály, hogy csak friss húsárú zabál. Kacsa, füvet rágok lomhán legelészve, zsengéd, hogy a gyenge gyomrom megemészze. És meddig lesz önnél a juhús is tiltva? Eddig, de erről már nem érhatsz, te birka. Defner János. Romhányi József kukat sors. Megtudhatod most, ha e tárgy körben kutatsz, miért él föld alatt a rút esőkukat? Rágódott régek kérdésen a földi giliszta, miért utálja őt az ember, hiszen olyan tiszta? Nem volt képes felelni rá sok oktalan állat, hogy terem az ember szívben undor és utálat. Végül megsúgta egy csendes esti órán a sváb bogár, azaz német ajkú csótány. Hörmálcu, én tudok eztet, nekem van a lakás, sévézavé a ház mellett, Biden szemétrakás. Én látok, ha spacírozni, bemászok a házba, tetejüktől talpukjáig fel vannak ruházva. Hogyha téged nézlek, szó, én magamnak is restellem. Nem szégyelsz te magad, dus vein, így anyatolt mesztelen. Nix toll, nix szőr, csupasz potrok mutogatja. Muszáj neked strimfli húzni egy ink, meg egy katya. Ingem gatyám sohasem lesz, én ezt meg nem érem, szólt a kukac, s föld alá vitte a szemérem. Puszta János Botondó. Dománé Szalai Evelina, nem értem a felnőtteket. Nem értem én a felnőtteket. Miért baj az, ha kedvem remek? Szaladgálok, kúrjongatok. Miért mondják, hogy túl rossz vagyok? Ha csendben ülök, azt szeretik. Sok feladat rám rakódik. Tudáspróbák, gyakorlások ellepnek, ha nem vigyázok. Nem értem a felnőtteket. Miért ontják rám a terheket? Ezt is, azt is meg kell tennem. Egyre többet várnak tőlem. Ha túl sok már is nyafogok, főleg kioktatást kapok. Hiába mondom, nem értenek, mintha egyik sem lett volna gyerek.
Jó lenne csak mesét nézni, számítógép előtt ülni, játszani a barátokkal, azt csinálni, ki mit akar. Hosszú rögös úton járok, néha bizony ellenállok. Tanárnénik terelgetnek, szabályokat ismertetnek. Én vadló vagyok a mezőről, szabad galamba tetőről. Makacs, kicsit rakoncátlan. Nem mondtam én, hogy hibátlan. Megfelelni mindenkinek, szerintem azt nem is lehet. Barátoknak, tanároknak, hogy legyek jó mindnyájuknak. Állandóan harcban állok, még magammal is vitázok. Megpróbálom, amit lehet. Én nem vagyok rossz, csak egy gyerek. Dobos Petra! Gyimóti Gábor, pingvinvás. Pingvin vagyok, nézzetek! Megismertek, gyerekek? Állatkertben áldogálok, halat fogni vízbe járok. Jó néha úszhatok, mert repülni nem tudok. Ez itt nem az én hazám, itt csak fogság vár rám. Messze én nem vagyok otthon, zordon szirtes déli sarkon, jeges tengerpartokon, zsibongám a sokrokon. Száraz földön totyogok, vízben bezzeg gyors vagyok, hogyha harra fáj a csőröm, a hideggel nem törődöm. Tüstént vízbe csobbanok, s fürge kis halat fogok. Sajnos van ám sok bajom, mikor tojásom tojom. Sziklaparton kemény lakni, nincs ott miből fészket rakni. Fiókámat költhetem, hideg-rideg kövekem, mégis ott az otthonom. Önként azt el nem hagyom. Ha emberek elhurcolnak, mutogatni idehoznak, s megbámulnak verebek, szeressetek, gyerekek! Irázi Koppány! Pórsa Lajos, a farkas és a sas. Madarak királya, ó, taníts megszállni, hogy ne kelljen itt a földön gyalog járni. No, koma, hogy ne járj mindig a sarkamba, fogócát, fogócát, farkas a farkamba. Farkas a farkába bele is fogódzott, s fölfelé repülve vígan ringatózott. Koma, koma, vigyázz, mindig én rám hallgass. Látod-e a földet, látod-e még farkas? Madarak királya, bizony én még látom, fehér juhokat is itt-ott a határon. Száll a sas fölfelé, farkán függ a farkas, vígan vándorolnak a sas és az ordas. Látod-e még, koma? Még mostan is látom, olyan, mint egy alma, királyi barátom. Megint csak repülnek, mindig magasabban, fürdik fenn a farkas a napsugarakban. Látod-e még, koma? Na, én már nem látom, még pápa szemmel is hiába próbálom. Akkor ereszt hát, ereszt farkas a farkamat, aztán jó éjszakát, repülj most már magad. El is eresztette a farkas a sas farkát. Örült, hogy szállni tud, lefelé gyorsan szállt. Mondja egy tuskónak, szaladj te szenes tuskó, mert mindjárt agyonütlek, mint valami furkó. Farkas a tuskóra, mint hiába mordult, mert a szenes tuskó még csak meg sem mozdult. A farkas rávágódott a szenes tuskóra, és ott ütött szegénynek az utolsó óra.